He's got room. Chris Rolfe in the chip. Rolfe make it 2. Létszám fölényben most a győriek ketten középen. Nem az igazi a centerezés, de egymást zavarják szerintem Hajduki. Elengedte Lázár Bence, jó volt Ácsiperának, ez is remek labda, Simon Krisztián középen, Lázár Bence is csubából, Simon Krisztián egyenlít Simon. Garris win that aerial ball from Sananayasi. Joel Impair try to curl it in. Chris Rolfe one time. Fire. Lead 1-0. That's the way Joel Impair